Tartsatok velem Olaszországba egy lakóautós utazásra. Velence, Gardató, Dolomitok, biciklizés, túrázás, viaferrátás, hegymászások. Fogok éjszakázni kempingben, az út szélén vagy ahol utolér az éjszaka. Megnézzük egy-két szakaszt a Giro d'Italia kerékpár körverseny hegyi szakaszaiból, és közben a Dolomitok hegyei között gyönyörködhetünk a hegyek csúcsaiban. Röviden ennyi a terv, de majd az utazás alakítja a történetet. Asztalos Péter vagyok, köszöntök mindenkit a csatornámon. Szeged felől az M5-ös autópályán, majd a nullás elkerülőn az M7-esen, a Balaton mentén, Szlovénián keresztül mentem Olaszországba. Szlovéniában az út mentén ért az éjszaka. Pár óra alvás után tovább mentem Velence irányába, mivel Velence volt az első megállóm. A Velencébe bevezető Szabadsághíd Ponte della Libertà közelében egy lakóautó parkolóba sikerült leparkolnom, ahonnan egy kis sétát követően helyi járatos busszal pár perc alatt be is értem Velencébe. Nézzétek meg Velencét, ahogy én láttam. A történelmi belváros valójában 118 kis szigetből áll, amit 400 híd és 170 csatorna fon össze egyetlen monumentális labirintussá. Nincsenek autók, nincsenek utak. Itt a főutca, a Canal Grande. A logisztikát vízibuszok és hajók végzik, az alapokat pedig több millió az iszapba levert vörösfenyőcölöp tartja. A víztől elzárva, oxigén nélkül, az évszázadok során kővé kövesedve. Ha Velence a lagúna teste, akkor a Szent Márk tér a szíve. Napóleon állítólag csak úgy hívta, Európa legszebb szalonja, és nem tévedett. A helyieknek ez a tér annyira szent, hogy Velencében ez az egyetlen, amit piazzának, azaz térnek neveznek. A többit csak mezőként emlegetik. Egyetlen pillantással befogható itt a történelem. A bizánci Szent Márk bazilika, a gótikus Dózse palota és a közel 100 méter magas Campanile, a város legmagasabb harangtornya. Miután szétnéztem és kisétáltam magam, megpróbáltam visszajutni a Piazzale Roma végállomáshoz. Mivel csak a fejem után mentem, így nem volt egyszerű visszajutni, hisz nem mindenhol van híd. Az állomásról egy kábelvasút People Mover járattal, ami egy siklószerű gumikerekes kötöttpályás jármű, mentem vissza a lakóautóhoz. Itt kipihentem az utat és Velencét, majd tovább indultam a csodálatos Gardatóhoz, ami a következő megállóm volt. A Gardatóhoz Verona felől a déli részén érkeztem meg, és a partvonal mentén mentem végig fel az északi részhez. Így a bal oldalamon végig a tóban gyönyörködhettem. A forgalom nagy volt, de nem siettem sehova, így lehetett nézelődni. Képzeld el Olaszország legnagyobb tavát, ahol az alpesi óriások találkoznak a mediterrán eleganciában. Ez a Gardató. Egy hely, ami nem csak méreteivel, de lenyűgöző adataival is letaglózza az embert. A tó észak-déli irányban csaknem 52 km hosszan nyúlik el, és a legszélesebb pontján eléri a 16 kilométert. Olyan, mintha egy mini tengerbe csöppentünk volna az Alpok lábánál. De a lényeg a felszín alatt rejtőzik. A Gardató elképesztően mély. Az átlagos mélysége is 130
233 méter körül mozog, de ha a legmélyebb pontját keressük, valahol északon a Zord sziklák tövében, ott a mederfeneke 346 méterrel van a vízszint alatt. Ez azt jelenti, hogy a tó legmélyebb pontja jóval a tengerszint alatt fekszik. Megérkeztem a tó északi részén fekvő Torbole településre. Itt egy jól kiválasztott kempingben sikerült helyet találnom a tóparton, ahol 3 éjszakát töltöttem el. A lakóautót leparkoltam a 9-es parcellán, és elhelyezkedtem. Elővettem a kerékpárom, és szétnéztem a közelben. Ettem egy pizzát, és ittam egy sört a megérkezésem örömére. Torbole a szörfösök és vitorlázók európai fellegvára. A Garda-tó északi részének különleges mikroklímája miatt itt menetrendszerűen fújnak az erős szelek. Délelőtt az északi szél, Pelér, délután pedig a déli szél, Óra. Mivel a motorcsónak forgalom ezen a részen szigorúan korlátozott, a szörfösök, kiteszörfösök és vitorlázók teljesen biztonságosan élvezhetik a vizet. A vízisportok mellett Torbole a szárazföldi kalandok tökéletes kiinduló pontja is. Kiváló és kiépített kerékpárutak kötik össze a szomszédos Riva del Garda és Arcó városával, de a komolyabb mountainbike-osok is imádják a környező hegyi utakat. A szomszédos Arcó a sziklamászás központja, de közvetlenül Torbole környékén is fantasztikus panorámás Via Ferrata utak és túraútvonalak találhatók a Monte Baldo masszívum lábánál. Egy szóval, itt nem lehet unatkozni. A település megőrizte régi halászfalu jellegét. A legfényképezettebb pontja a régi kikötő, Porticciolo, ahol a jellegzetes, színes, velencei stílusú épületek, köztük a régi vámsorompó házikója, amfiteátrumszerűen ölelik körbe az öblöt. Miután szétnéztem, visszamentem a kempingbe és kipientem az utat, aludtam egy jót. Másnap reggel korán ki is dobott az ágy, azonnal mentem megnézni az ébredő Gardatavat. Tartsatok velem, ma elmegyünk életemben először Via Ferrátázni. A terv a következő. Egy ferrátás applikáció segítségével kinéztem egy ferrátát a közelben. A ferrátához vezető út induló pontjánál van egy parkoló, ami Biacesa di Ledro falu végében a focipálya mellett található. A kempingből ide kerékpárral mentem, hátamon egy igen nehéz hátizsákkal. A kempingtől a parkolóig 10 kilométer volt az út 600 méteres szintkülönbséggel. Eleinte kerékpárúton mentem, de gyorsan a sziklába vájt murvás úton találtam magam, ahol nem volt egyszerű feltekerni. Szerencsére elektromos kerékpárral voltam, és a kilátás végig lekötötte a figyelmemet. A parkolóba a kerékpárt lezártam, majd megindultam gyalog a Ferrata induló pontjához, bár nem nagyon tudtam, merre kell menni, így követtem az embereket. Egy kiadó séta után, ami nem szűkölködött szintkülönbséggel, a tüdőmet félig kiköpve, körülbelül 150-es pulzussal megérkeztem a Ferrata induló pontjához, ahol többet magammal beöltöztünk a mászáshoz. Egy kis mászást követően újabb séta következett felfelé, amit nagyon élveztem.
Ezt követően újabb mászás érkezett, ami amúgy technikailag nem volt nehéz. Kifejezetten élveztem, és mivel sokan voltunk a ferrátán, így volt időm pihenni, nézelődni és gyönyörködni a tájban. A csúcsot elérve, ami 909 méter magasan volt, egy kicsit megpihentem, és közben felküldtem a drónt. Miután pihentem egy kicsit, megindultam lefelé, vissza a parkolóba. Azt hittem, ez már sétagalop lesz, de volt még séta bőven, és még volt ferráta is. Majd séta lefelé a meredek lejtőn, ami igénybe vette a combokat rendesen. De ez a túra minden izzadságcseppet és elégetett kalóriát megért. A parkolóból lefelé már könnyű dolgom volt, csak gurulnom kellett lefelé, vigyázva arra, hogy el ne essek a murvás úton. Néha megálltam és gyönyörködtem a tájban. Egy nagy pihenést követően másnap reggel béreltem egy Vespa robogót, és megindultam körbe motorozni a Garda tavat. A tavat körülbelül 160-170 km hosszan lehet megkerülni, és érdemes az óramutató járásával megegyezően tenni, mivel ekkor a jobb sávban közvetlen a tó mellett haladsz, és szebb a kilátás. Nem volt terv, ahol tetszik, ott gondoltam megállok. Nem sok felvételt készítettem, mivel a motorozásra koncentráltam, és hogy érezzem az olasz Vespa robogózás feelingét.
A robogó előnye a forgalom és a dugók leküzdése. Mivel Olaszországban vagyunk, itt az autósok nagyon jól kezelik a motorosokat. Egyszer nem dudáltak rám vagy problémáztak, mindenki nagyon türelmes és segíti a forgalmat. Vigyáznak a kerékpárosokra is, akikkel az út teli van. Rengeteg versenykerékpáros megy az út mentén. A tó déli részén, Sirmionéban álltam meg egy kis frissítésre. Sirmione a Garda-tó déli részén 4 kilométer hosszan félszigetként nyúlik be a tó medencéjébe. Sikerült a robogót leparkolnom és gyalog folytattam az utamat. A Scaligeri kastélyhoz érkeztem, ahol a vár felvonóhídján keresztül bementem a kastély területére, ami egy gyönyörű óvárost rejt. Végig sétálva az óvároson elmentem a híres Jamaica Beachig, ahol lehűtöttem magam a vízben. A várat a 14. században húzatta fel a veronai Scaligeri család. Ők uralták akkoriban a környéket, és Sirmione volt a határváruk, amit brutálisan meg kellett erősíteni a milánói riválisaikkal szemben. Ha jól megnézitek a bástyákat, látszik egy teljesen körbezárt belső medence. Ez egy erődített katonai kikötő. A középkorban itt állomásozott a Scaligeri család hadiflottája. Ha megtámadták a várat, a hajók ebből a védett, falakkal körülvett medencéből tudtak kifutni a nyílt vízre. Ez a kor legmagasabb szintű haditechnikai bravúrja volt. A vár stratégiai elhelyezkedése miatt Sirmione óvárosát szárazföldön annó teljesen elvágták a külvilágtól. Egy mély sáncárok lettek körül, és ma is kizárólag a vár 2 felvonóhídján keresztül lehet besétálni a városkába. Gyakorlatilag a vár maga a város kapuja. Miután lehűtöttem magam, visszamentem a motorhoz és folytattam az utam vissza a kempingbe. Elmentem, ettem egy pizzát, ha már Olaszországban vagyok, majd kipihentem az egész napos motorozást. Másnap délelőtt még elmentem inni egy kávét és enni pár falatot, majd egy kis strandolást követően összepakoltam, a lakóautót rendbe tettem, kijelentkeztem a kempingből és megindultam a Dolomitok irányába. Ha érdekel a folytatás, tartsatok velem a következő részben, ahol megnézzük a Giro 17. és a 19. szakaszát, és közben túrázunk egyet a Dolomitok hegyei között.